Koiste, Kuzuzanko. Kuzuzanko, tehát minden jót nektek, vagyis a legjobbakat. I'm so pleased to be again at Dharmagate University, the only Buddhist university in Europe, for the second time. Úgyhogy nagyon örülök, hogy ismét itt lehetek a Tankapoja Buddhista Főiskolán, ami az egyetlen buddhista felsőoktatási intézmény Európában. And it's only getting better. Now I have two Zoltans on my side to help me. És ennek a javuló tendencia onnan is látszik, hogy most már két Zoltán is van, Moncsiság Zoli meg az én személyemben. And in our culture, now we use the example of what happens in life. You need two bulls to plow the field well. You also need two wings to fly well. And in Buddhism we say we need the wings of wisdom and compassion to do well. So I've got two Zoltans as my wings. És ez miért is tölt el boldogsággal, mert ugye a mi kultúránkban ugye azt mondjuk, hogy ahhoz, hogyha jót szeretnénk, ahhoz két dolog kell, tehát két ökör kell ahhoz, hogy jól fel tudjuk szántani a földet, és két szárny kell ahhoz, hogy jól tudjunk repülni, és ugye a buddhizmuson belül is azt mondják, hogy ugyanúgy, mint a két szárny, szükség van a bölcsességre és az együttérzésre, úgyhogy ezért olyan örvendetes, hogy két Zoltán is. So, if it doesn't go well, blame the two Zoltans. Ha valami mégsem menne jól, akkor az a két Zoltán az a mi hibánk lesz. That's right. But it's especially a happy time for me to be with you, people who are also engaged in Dharma, because today is the full moon day according to the Bhutanese Buddhist calendar. És hogy miért még különösen örömteli számomra, hogy itt lehetek veletek, itt a buddhista főiskolán, ugye a buddhista gyakorlókkal, mert a buddhista bhutáni naptár szerint is, meg a tibeti naptár szerint is ez teli holnapja van. So on a very auspicious day like today, we should start things with the right intention, the right mindset. So I would like to ask all of you to spend a few moments looking at the state of your mind. Ez egy nagyszerű pillanat arra, meg nagyon jó téteményeket hordozó pillanat, hogy ezért is nagyon fontos, hogy a megfelelő tudati hozzáállással kezdjünk, a megfelelő szándékkal, úgyhogy néhány pillanatot fordítsunk arra, hogy a tudatunkba pillantunk. My teachers in the Buddhist monasteries taught me that we normally have three states of our mind: a positive state, negative state, and a neutral state. Ugye az én tanítóim azt vallották, hogy a tudatnak alapvetően háromféle megnyilvánulása vagy állapota van, a pozitív állapot, a negatív és a semleges állapot. And it is important to always put the mind or the spirit in the positive state when we start something. És ugye azt mondták, hogy ha valamit kezdünk, akkor nagyon fontos, hogy a tudatunk az a pozitív állapotban legyen. And the positive states again have three layers, three different degrees. The basic positive state of wanting happiness and well-being for oneself in this world, and then the medium one, wanting happiness and well-being beyond the material world, but still for oneself. So those two first. És ugye azt mondják, hogy a pozitív állapotnak is három szintje van, ebből az első szint az, amikor a szándékunk az az, hogy saját magunk számára kívánjunk jólétet, pozitív állapotokat, boldogságot. Második pedig az, amikor ezen az anyagi világon túli boldogság állapotát kívánjuk. So the inferior intention is to just wish happiness and well-being in this world, and then the medium one is to wish happiness and well-being which is beyond this world in the form of nirvana or liberation, but for only oneself. Még egyszer, tehát az első két, amit úgy hívnak, hogy az alacsonyabb szintű szándék, az arról szól, hogy saját magunk számára kívánunk jólétet és boldogságot. A második az már ugye egy transzcendens kívánság, hiszen ott már a megvalósítást kívánjuk magunknak, például a megvilágosodás, nirvánát. But the best state of the positive mind is when you want to achieve liberation and nirvana, the highest state of happiness and well-being, not only for oneself, but for all the beings. So
that is called bodhicitta, and I'd like to request all of us to generate that for a few moments. És ugye a harmadik, a legmagasabb szintű szándék pedig azt jelenti, hogy nem csak a magunk számára kívánjuk a megvilágosodást, a nirvánát, hanem minden lény számára, és ezt nevezik úgy, hogy a bodhicitta, vagy az önzetlen megvilágosodás szándék, és néhány pillanatot szenteljünk ennek, hogy ezt az állapotot fölkeltsük. So may the 1.5 hour that we will spend together help us and all beings reach that state of ultimate happiness. Tehát azt kívánjuk, hogy ez a másfél óra, amit együtt töltünk, ez bárcsak mind a magunk, mind pedig az összes lény számára segítséget adna, hogy elérjük a végső állapotot, a végső nirvánát, ami a végső boldogság. Thank you. So with that intention, in the Himalayan countries, we have this famous saying, if the intention is right, all the paths and stages are right. If the intention is wrong and bad, all the paths and stages are bad. Samba zama sadang gamyangzam, samba nyenna sadang gamyangyen. And once your intention is in the right state, everything will be positive and good. Ugye ez a himalai országokban ez egy közkedvelt mondás, hogyha a szándék megfelelő, akkor minden utána rendben fog menni, és az eredmény is rendben lesz. Hogyha a szándék nem megfelelő, akkor ebből fakadó cselekedetek, sem az eredmény nem lesz megfelelő. Ugye ezért nagyon fontos, hogy milyen szándékkal kezdünk valamit. So, as Zoltán mentioned earlier, I would like to talk about Santidéva, who is my most favorite author and Buddhist thinker, poet, mystic. És ahogy azt az egyik Zoli említette, nem a másik, a kedvenc szerzőm, tanítóm és aki a költő és misztikus is, az számomra Santidéva. How many of you have heard Santidéva's name and how many of you have read Santidéva? Hányan vannak köztetek, aki ismeri Santidéva nevét, és hányan vannak köztetek, akik olvastak is Santidévától? Okay. About 8 people. So my time is worth for the next 1.5 hours. Nagyjából 8 ember, úgyhogy majd tudom, hogy miről lesz szó az elkövetkező másfél órában. So Santidéva is an Indian master who lived in the 8th century roughly. We don't have very confirmed dates. We don't know exactly, but based on findings of research so far, we think he lived somewhere at the end of the 7th, beginning of the 8th century. Úgyhogy Santidéváról annyit tudhatunk, bár nem biztosak ezek az adatok, hogy egy Indiában élő tanító volt, aki ugye a 7. század vége, 8. század elején tevékenykedett. So we don't have a clear biography of him. Most of the stories about Santidéva that we have now are many centuries after him, written many centuries after he lived. Tehát az ő idejéből nem nagyon tudunk biztos adatokat, hanem azokat, amiket Santidéva életéről tudunk, tehát nincsen ilyen életrajza, azt jó néhány évszázaddal későbbi kommentárokból tudjuk. So according to those stories, he was a prince and he was about to become king, was about to be put on the throne when he had a dream of his Yidam deity, Manjushri, saying, Manjushri sitting on the throne and telling him, my dear son, this is my throne, you cannot sit with your guru. És ugye annyit lehet róla viszont tudni, hogy ő egy hercegi családban született, és hogy az ő sorsa az lett volna, hogy ő uralja a trónt, tehát hogy ő kövesse ugye az előző
trónörökös, tehát trónra üljön, viszont volt egy álma, ahol megjelent az ő Gidám istensége, a személyes védőistensége, Manjushri, és Manjushri ült a trónon, és azt mondta, hogy te nem ülhetsz a trónra, mert a trónon én ülök. Nem ülhetünk ketten a trónra. Santidéva reads that dream as a sign that he shouldn't become the king. So he runs away, and after a while he joins Nalanda, which was the most famous university in India then. És akkor Santidéva ezt egy nagyon komoly jelnek tekintette, úgyhogy ő lemondott a trónörökösi szerepről, és elmenekült otthonról, és csatlakozott a nálandai buddhista egyetemhez. And he is said to have studied in Nalanda mostly with direct teachings from Manjushri. So most monks who were living with him saw him as sleeping, eating and only going to the toilet. Úgyhogy ami alatt ő Nálandában volt, mint hallgató, legtöbb tanítást azt Manjushritól közvetlenül kapta, úgyhogy kívülről nézve úgy nézett ki a egyéb ugye, hallgatóknak a szemszögéből, hogy ő egész nap csak alszik, eszik és vécézik. So he was given the nickname Busuku, which meant sleeping, eating and shitting. Úgyhogy az ő beceneve ezért lett a Busuku, ami egyébként ugye a lustát is jelenti, hogy azt jelentett, hogy aki csak eszik, vécézik és alszik. Vagy tehát, hogy szó szerint is szarik. And a lot of his friends actually wanted to ridicule him because they thought he is a disgrace to the monastery. So they decided they will make him teach or give a lecture in the public. És ugye nevetségesé akarták tenni őt az osztálytársai, hiszen azt mondták, hogy ő nem való egy ilyen ember erre egy ilyen neves egyetemre, úgyhogy az volt a tervük, hogy fölkérik, vagy megkérik arra, hogy tanítson, úgy, hogy közben emberek vannak jelen, tehát hogy ilyen módon derüljön ki az ő tudatlansága és váljon nevetségessé. So they arranged this big crowd and also put up a very high throne to mock Santidéva. Úgyhogy ők összeszerveztek rengeteg embert, és ráadásul egy óriási, nagyon magas trónt építettek a Santidévának, a szerzetesnek. So according to these stories, Santidéva agreed, and without other people really seeing it, he managed to sit on the throne. And then he asked the crowd, do you want to hear something you already heard before, or do you want to hear something new? És akkor kicsit ilyen mágikus módon de fölpattant a trónnak a tetejére, azt mondja, hogy nem látták, hogy került oda, de egyszer csak már ott volt a trón tetején, és ugye megkérdezte az embereket, hogy olyan tanítást szeretnétek-e, amit már hallottatok, vagy olyan tanítást szeretnétek, ami még teljesen új, ami még sose hangzott el. And they, of course, want to mock him, so they said, oh, teach us something new. És akkor természetesen ugye hülyét akartak belőle csinálni, tehát azt kérték, hogy valami újat taníts. And Santidéva said, okay, I've got three choices. One called Siksa Samuchaya, one called Sutra Samuchaya, one called Bodhicharya Avatara. Siksa Samuchaya is too long, Sutra Samuchaya is too short, I'll give you the middle one, the Bodhicharya Avatara. És akkor azt mondta Santidéva, hogy 3 választás lehet, az egyik a Siksa Samuchaya, a másik a Sutra Samuchaya, és a harmadik pedig a Bodhisattva Charyavatara. Siksa Samuchaya az túl hosszú, a Sutra Samuchaya az túl rövid, tehát azt mondta, hogy a legjobb választás az a Bodhisattva Charyavatara lesz. And so he taught this famous text called Bodhicharya Avatara, Way of the Bodhisattva, with this first verse. So he must have started with Sugatan, Sasutan, Sadharmakayan and so forth. És akkor ő tanította ugye a híres szöveget, ugye a bodhisattvák cselekedeteit, a Bodhisattva vagy Bodhicharya Charyavatara, amiből ugye ez az első verszak. Olvashatjátok. Tehát azok, akik ugye a Bodhisattvába távoztak, a Dharmakájába, és az ő összes örökösüknek, akik a tiszteletnek méltók a tiszteletre, azok előtt leborulok, és hogy a szövegek szerint el fogom írni röviden a bodhisattvák viselkedésének a tanítását, a gyakorlatát. So he is supposed to have recited this text
for his audience. And when he reached the 9th chapter to this verse, he is supposed to have started rising up into the sky from his throne, as you see in the picture. És akkor ő elkezdte ugye recitálni magát a szöveget, és ugye ez 10 fejezetből áll, és a 9. fejezetnél pedig, ahogy a képen is látjátok, megemelkedett a levegőbe, tehát a levitáció állapotában folytatta a recitációt. Ennél a versnél. And he is supposed to have gone higher and higher and higher up and disappeared in the sky, but the voice was heard until the end of the text. És ahogy folytatta a szövegnek a recitációját, úgy emelkedett egyre magasabbra és magasabbra az égbe, a végén már nem volt látható, de a hangja az ugyanúgy volt, hallható volt, és a 10. fejezet végéig befejezte a szöveget. Okay, seriously, how many of you believe that? Komolyan hányan hiszitek ezt el? Oh, wonderful. But I think when I will come back to this verse later, there is also a little bit of perhaps a metaphorical way of talking about how he disappeared. Tehát, hogy nem véletlen, hogy ez a 9. fejezetnél ennél a versszaknál történt meg, úgyhogy majd később erre vissza fogok térni, mert ennek van egy metaforikus értelmezése, hogy mit jelent, hogy itt a felemelkedés megtörténik. So this text then became so popular after he recited for his audience, and we don't know exactly, but some people claim there were about 100 commentaries written in even India. We now have 10 commentaries which were written in Sanskrit and translated into Tibetan. Tehát azt mondjuk, hogy ez annyira, hiszen az egész Bódhiszatva ösvénynek a lényege, annyira populáris lett ez a szöveg, hogy azt mondják, hogy 100 fölött volt az ezután írodott komment, csak ehhez a szöveghez írt kommentárok száma, amit mi tudunk, hogy 10 szanszkrit kommentár biztos, hogy létezik, hiszen ezeknek a tibeti fordítása megmaradt. But the text was translated into Tibetan in the 8th century. So soon after he composed, it was taken to Tibet, and the first translator was Karma Phuntsho in the 8th century. És ugye az 8. század környékén történt ez az egész, úgyhogy azt lehet látni, hogy nem sokkal, miután ugye belőle előtört ez a szöveg, hogy rögtön eljutott Tibetbe, és ugye ő az egyik Guru Rinpoche tanítvány, Karma Phuntsho fordította. And Karma Phuntsho was at the time of the early diffusion of Buddhism to Tibet. Karma Phuntsho egy dharma szótárt is írt, és ő abban az időben ugye a tibeti buddhizmus elterjedésének a korai időszak, ugye a Nyingma rendszerhez kapcsolódik. Then the translation was improved by the first translator of the second diffusion of Buddhism to Tibet, Rinchen Zampo. És aztán volt egy másik, ez a fordítást, egy még pontosabb fordítása született a szövegnek, ez ugye Rinchen Zampónak a tollából, aki ugye a buddhizmus második elterjedésének volt tulajdonképpen a fő fordítója. Ez is tehát Lotsa a Rinchen Zampónak. And again the translation was improved by Loden Alapítványnak, the most famous translator from the second division of Buddhism. És aztán egy még fontosabb fordítás is született, ugye Loden Alapítványnak a műveként, aki szintén ugye a második úgymond térítése, vagy második buddhista elterjedési hullámnak volt egy jeles tanítója. So this text of the way of the Bodhisattva spread in Tibet in all different traditions, and many commentaries were written, many meditation and manuals for meditation were written, many summaries, synopsises were written on this text. Úgyhogy gyorsan elterjedt ez a szöveg Tibetben, és nagyon sok kommentár íródott hozzá, és nagyon sok szinopszis is készült, valamint gyakorlatok kapcsolódtak hozzá. It was a text that was read by almost all the Tibetan Buddhist traditions. És ugye ez azt is jelentett, hogy ezt a szöveget szinte az összes tibeti buddhista tradícióban olvasták. As part of their curriculum. Része volt ugye az oktatási anyagnak, a kurikulumnak. And as it spread in the 19th century, this figure, known as Patru Rinpoche, he spread the text. He explained the text to people over 100 times.
És aztán a 19. században pedig ennek a szövegnek a nagy terjesztője volt Patrul Rinpoche, ugye őt nevét szerintem mindenki hallotta. And he was a very famous master of the Rimé movement. Rimé movement being the movement to respect all Buddhist traditions, to get the best teachings from all Buddhist traditions and integrate into one's és Patrul Rinpoche-ről ugye köztudott, hogy ő a Rimé mozgalomnak volt az egyik jeles képviselője. Ugye a Rimé az azt jelenti, hogy nem szektáriánus, tehát hogy a tibeti buddhizmus minden ágából a legfontosabb tanításokat, gyakorlatokat összegyűjtötték. So in his time the Bodhicharya Avatara, this text became so famous, and this is often a short description of the text, saying it's a very simple instruction which hits the very important points, and there's no other text like this, as powerful as this in either India or Tibet. És ugye azt mondják, hogy az ő idejében olyan szinten már populáris a Bodhisattva vagy Bodhicharya a szövege, hogy az a jellemzője, hogy egy olyan szintű lényegi tanítás, ami olyan szinten a lényegi pontokat ragadja meg, hogy ilyen nem létezik más sem Indiában, sem Tibetben. It is truly a text that captures the best of human spirit and presents it in a very inspiring, very motivating, poetic verses. Egy olyan szöveg, ami az emberi létünk, vagy az emberi mélységeinek a legjobb aspektusát képes megragadni, és mindezt egy nagyon költői formában közvetíti. My teacher used to say, if Bodhicharya Avatara has not changed someone, then there's not much hope. Az én tanítom azt mondta, hogy ha a Bodhicharya Avatara nem változtat, olvasása vagy nem változtat meg valakit, akkor az illető számára nem sok remény van. It's also so important that my teacher used to say, if you studied Bodhicharya Avatara properly, then you don't have to do the nyandro practices, which is a very long preliminary practice. Sőt, azt is mondta, hogy ha valaki a megfelelő módon tanulmányozza a Bodhicharya Avatarának a szövegét, tanítását, akkor nincsen szükség ugye a nyandróra, ami ugye az előkészítő gyakorlatoknak egy nagyon hosszú menete. And the Bodhicharya Avatara mainly deals with bodhicitta, Changchuk Sem. So Patrul Rinpoche, in fact, aligned this verse, this famous verse often attributed to Nagarjuna, with the entire text of Bodhicharya Avatara. So he would say Bodhicharya Avatara is divided into chapters which basically explain this verse. Úgyhogy ugye miről szól a Bodhicharya Avatara? Alapvetően ugye a bodhicittáról, ugye a Changchuk Semről szól, és létezik egy olyan, itt egy olyan idézet, ami Nagarjunától származik, amiben elmondja, hogy mi a lényege, hogy azt mondja, hogy bárcsak a bodhicitta a drága és a finom állapota felkelne, ott, ahol még nem kelt föl, és ahol pedig fölkelt. Ugye ez az, ami minden, csak nem szerintem, hogy szóval ez az, amit minden szertartás végén mondunk, ez állítólag Nagarjunától származik, a bodhicittának a csodálatos mi voltáról szól. So the Bodhicharya Avatara is really a text talking about our project to cultivate this altruistic intention of bodhicitta, of strengthening it, of implementing in actual practice. Úgyhogy lényegében a Bodhicharya Avatara az arról szól, hogy a bodhicitta, ez az önzetlen megvilágosodás szándékot hogyan tudjuk magunkban fölkelteni, hogyan tudjuk magunkban fejleszteni, hogyan tudjuk részévé tenni az életünknek. And to do that, there are two things that you need. And this is again coming from the general Buddhist theory of person or well-being, that you need the mind and the body together. For you to carry out a project or a work effectively, you need the mind, body together. Like you are here in your body, I hope your mind is also here. You need to have both together. És mi kell ahhoz, hogy ez a út, a bodhicitta ösvénye az sikerre tudjon menni, vagy sikerre tudjon működni?
két dolog kell, ami egyébként egy általános dolog, minden dolog sikeréhez ez a két dolog kell a test és kell a tudat. Úgyhogy én látom így a testeteket, és remélem, hogy a tudatotok is itt van. So the first verse of the main text of Bodhicharyavatara is about our human body. How precious, how rare, how special this human body is, because it has both the intellectual power to think rationally and also the emotions to feel. És az első, ahogy kezdődik maga a szöveg, az arról szól, hogy mennyire fontos az, hogy az úgynevezett értékes emberi testtel rendelkezzünk. Ennek van egy intellektuális megértési szintje is, amit nyilván megnézhetünk. Mindjárt gondolom erről lesz szó, és a másik része pedig az, hogy ezt éreznünk kell, hogy ez értékes, ez a létezés, amiben vagyunk. So, in Tibetan Buddhism, a lot of focus is put on the meditation on the human body, the the difficult or very rare case of how we get this very special human body. And that is the first practice you do if you are going to do Nyandro, for instance. És a tibeti buddhizmusban olyan nagyon fontos aspektus, hogy az értékes emberi testről való meditációt, ez egy nagyon fontos kiindulási pontja az ösvénynek, hogy ezt értékelni tudjuk a saját emberi létezésünket. And that, of course, it looks like many of you are familiar. That kind of reflection is done through comparing the number of human births to insects or fishes or birds and so forth, in terms of number, in terms of what really brings about the human body, and also uses this fantastic example, this analogy of a turtle who, this is a hypothetical example. If there is a blind turtle at the bottom of the ocean who comes up to the surface every 500 years, and if there was a yolk being carried by the waves, there is still a possibility that the turtle's neck will get stuck on the yolk. But getting humanhood is even rarer than that, is the point. Úgyhogy ez ugye a Nyandro az így kezdődik, az összes előkészítő gyakorlat a tibeti buddhizmus összes iskolájában, az értékes emberi testtel, és ott biztos ismeritek, de hogy általában kétfajta ilyen példázatot hoznak. Az egyik az, hogy az emberi, tehát a mennyiség szerint azt nézik, hogy hány ember és hány rovar van mondjuk a bolygón, és akkor ennek az arányaiból kezdjük el értékelni, hogy ez egy ritka dolog. A másik pedig, hogy ez a híres teknős példája, hogy van egy ilyen ősi teknős, aki az óceán mélyén él, aki 500 évente kidugja a fejét a felszínre, és vesz egy levegőt, és van egy másik, egy ilyen karikaszerű, vagy egy járom, ami meg ugye lebeg az óceánon, és azt mondja, hogy annak az esélye, hogy az 500 évente kidugott fejjel pont ebbe a hullámokon lebegő járomba menjen, na ennél is kevesebb, hogy emberek lehessünk. Tehát ennél is kevesebb annak az esélye, hogy emberi testetöltést nyerjünk. So it's an analogy coming from the sutras, but Santidéva puts it in his text. So that is the body that we need, the very precious, special physical condition for spiritual development. Then the second thing is the mental condition. And the second verse of his main text talks about the special and the rare case of our wish, our sort of ability to pursue something higher and something more meaningful, a spiritual transformation. Úgyhogy ezeket a Santidéva is ugye a szutrákból veszi azokat az idézeteket, amivel alátámasztja az értékes emberi testnek a fontosságát, gyakorlatát. Erről szól ugye az első vers, és a második vers pedig arról szól, hogy ugye nem csak értékes emberi testtel, hanem értékes tudattal is rendelkezünk, aminek óriási lehetőségei vannak. Tehát tulajdonképpen arról szól a második vers, hogy és a tudatunkban pedig egy még értékesebb dolog van, ami elérhető a mi tudatunk számára. He uses this example. Imagine a very dark night. Now, there's no sun, it's nighttime. And a very dark night where there's no moon. And a very cloudy dark night. You cannot even see the stars. And then if there is a lightning, for one moment everything becomes very clear. And he says our human state is like that. We have our ignorance all the time. We have these emotions that are clouding us.
But just because of the force of our karma and the Buddha's blessings, for a very short period, we are in this position to develop a good intention to pursue spiritual transformation. És azt mondja, hogy ez egy olyan erős hatalommal rendelkezik a tudatunk, amit ahhoz lehet hasonlítani, amikor egy olyan sötét éjszaka van, ahol se hold nincsen az égen, se a csillagokat nem lehet látni, mert annyira vastag felhők takarják az eget, és ebben a mindenre kiterjedő sötétségben egyszer csak egy villám belehasít, és minden egy pillanat alatt láthatóvá válik. És azt mondja, hogy a jó karma révén, valamint a buddhák áldása révén nekünk megvan arra a lehetőségünk, hogy a tudatunkban egy ilyen villanással meg tudjon történni az átalakulás. So with the body, the physical condition and the aspiration, the wish to do something meaningful, the mental condition, then with these two conditions you have to work on developing the bodhicitta. És akkor ezzel a két alappal, tehát hogy azzal a felismeréssel, hogy a fizikai testünk, ez egy emberi testre töltöttünk, ez mennyire értékes, valamint hogy a tudatunkban ennek a kívánságnak, egy magasabb állapotra történő kívánságnak mekkora értéke van, azt mondja, ezzel a kettővel együtt, a testtel és a tudattal együtt tudjuk kifejleszteni a bodhicittát. And Santidéva spends many pages praising bodhicitta, how special it is. Like in this verse he says, those who wish to crush many sorrows of existence, who wish to quell the pain of living beings, who wish to have experience of myriad joys, should never turn away from bodhicitta. And there are so many such verses praising the power of bodhicitta. És aztán ugye nagyon sok verszakon keresztül Santidéva a bodhicitta dicsőítését sorolja, és ezek közül az egyik vers az, hogy aki át akar kelni a létezésnek a szomorúság tengerén, valamint hogy meg akarja szüntetni az összes érzőlénynek a fájdalmát, hogy a milliárd örömöt tapasztalatával szeretne rendelkezni, egy ilyen lény soha nem fordulhat el a bodhicittától. But he actually in his text doesn't describe what bodhicitta is. De az érdekes, hogy dicsőíti, de nem írja le, hogy pontosan mi is a bodhicitta. So I rely on Maitreya, who gives a very nice definition of bodhicitta. Úgyhogy ezen a ponton én Maitreyahoz nyúlok, vagy ő rá bízom ezt a kérdést, aki nagyon szépen ezt összefoglalja. So in Maitreya's Abhisamaya Alankara, he defines bodhicitta as the thought which desires for the sake of others the perfect, complete enlightenment. So a wish to become Buddha or seek that perfect enlightenment for the sake of all beings. Úgyhogy a Maitreyanak az Abhisamaya Alankarában található ez az idézet, hogy a bodhicitta az a gondolat, amely vágy, hogy minden lény teljes, tökéletes megvilágosodása érdekében működjünk. Vagy ez a gondolat, hogy minden lény megvilágosodásának a szándékával történik valami, ezt a gondolatot hívják a bodhicittának. But Santidéva gives a very neat classification. Two types of bodhicittas. He says one is the aspiring bodhicitta, the intention, the wish. The other applied bodhicitta, real implementation of this altruistic thought. Aztán Santidéva tovább bontja később a bodhicittának a két ágát. Az egyik ugye a kívánság bodhicitta, vagy a szándék bodhicitta, a másik pedig a bodhicitta az alkalmazásban, vagy a cselekvés bodhicittája. So he compares them to the wish, the intention to go to India. That's the first type, and then actually walking or getting in a car or train to go to India, the second type. És azt mondja, hogy a kettő között a különbség az az, hogy az első az a szándék például, hogy elutazunk Indiába, a második pedig, amikor már utazunk Indiába. And for Santidéva, it was so important to cultivate this bodhicitta by taking a vow in presence of the Buddhas and Bodhisattvas. So we find in his text a ritual of how you take a Bodhisattva vow. És Santidéva számára ez a fajta elhatározás, a bodhicitta, ehhez nagyon fontos volt az, hogy ennek a fogadalmát letegyük, úgyhogy a szövegben megtaláljuk egy részletes, szertartásos leírását annak, hogy hogyan lehet letenni a bodhicitta fogadalmát
a megjelenő buddhák előtt. So the wish to benefit all sentient beings, to take all beings to enlightenment has to start as a very strong resolve, a kind of an oath. So this text is the main part which is used to take that vow, make that oath. Úgyhogy ezért ehhez azt mondja, hogy ez egy nagyon fontos fogadalommá kell, hogy váljon, hogy minden lénynek a megvilágosodása érdekében gyakoroljuk, és ugye ez a szöveg, amit itt látunk, ez tulajdonképpen a szertartásnak a lényegi pontja. So, taking the vow, taking the oath or making that pledge is a very, very important part of arousing, of cultivating bodhicitta. But then, in addition to that, Santidéva then presents two specific techniques of how to develop that altruistic thought. Tehát azt mondja, hogy nagyon fontos, hogy ennek a fogadalmát letegyük, és hogyha olvassátok, ugye ez arról szól, hogy ahogy a korábbi buddhák is tették, én is leteszem a fogadalmakat, a bodhicitta fogadalmakat, és követem őket a cselekedet, a buddhák cselekedetek az útját, és nem szennyezem be, ha jól emlékszem így erre nézve, a buddhák családját. És utána azt mondja, hogy amikor ez megtörtént, akkor két módja van annak, hogy hogyan fejleszthetjük a bodhicittát. The first technique is, the first step is knowing the equality between oneself and others. Because in the ordinary world, we are full of self-love. We like to cherish ourselves. No, there is so much focus on me and I. Shantideva argues that we should first try to develop equality between oneself and others. És ebből az első az önmagunk és mások egyenlősége, ennek a kifejlesztése, hiszen mindenki magát fontosabbnak tartja másoknál, és Santidéva fontos, kihangsúlyozza, hogy a bodhicitta fejlesztésén nagyon fontos, hogy egyenlőséget tapasztaljunk magunk és mások irányában. So he argues that there is no logic, no rationale for just self-cherishing, because number one, we are all equal in wanting happiness. We are all equal in seeking joy and pleasure. So why should we discriminate and seek only happiness for oneself and not for others? És ugye azt mondja Santidéva, hogy semmiféle racionális magyarázat arra nincs, hogy miért tekintjük saját magunkat fontosabbnak másoknál, hiszen teljesen egyenlőek vagyunk abból a tekintetből, hogy mindannyian boldogságra vágyunk, és mindannyian mentesek szeretnénk lenni a szenvedéstől. Tehát ilyen szempontból irracionális az, hogy magunk fontosabbak lennénk. The second he argues is that we are all equal and same in disliking suffering, in not wanting suffering. So why should we again differentiate and eliminate only our suffering, my suffering, and not other people's suffering? Sajnos már lefordítottam előbb, viszont ugye ez azt jelenti, hogy a második szempont pedig, hogy mindannyian ugye szeretnénk mentesek lenni a szenvedéstől, tehát hogy milyen jogon gondolnánk azt, hogy a mi szenvedésünk az fontosabb, mint másoknak a szenvedése. Egyenlőek vagyunk abból a szempontból, hogy minden lény szeretne megszabadulni a szenvedéstől. So those two are easy to understand on a more empirical level. Now we all experience happiness and suffering, so we know that. But he also goes a little further, more philosophical, saying, why should I cherish this side, just myself? Because I'm actually, if I argue that only the individual should care for the person or the individual, then my hand shouldn't be scratching my leg when the leg is itching. They are two different parts. But if you say they are parts of one whole, then Santidéva is saying, you are also part of bigger humanity. So why don't you work for whole humanity? Úgyhogy erről egy példát hoz, aztán később átviszi egy picit filozófikusabb szintre, mert ugye ez egy empirikus szempont, tapasztalati szempontból is megérthető, hogy mindenki volt már tudja, milyen az, hogy boldogság, és tudja, milyen az, hogy szenvedés, és abból nyilván, hogy tudja azt is érezni, hogy a másik is boldogságot szeretne, a másik is szeretne mentes lenni a szenvedéstől. De a filozófikusabb szinten ott azt mondja, hogy amikor nekünk például viszket a térdünk, akkor miért vakarnám meg a kezemmel, ha én nem tudom, hogy a test az egy, és az ugye ugyanilyen az emberiség is. Tehát, hogyha én nem segítek a másikon, az körülbelül olyan, mint hogyha én azt gondolnám, hogy ez a test ez külön részekből áll, tehát nem fogom megvakarni a térdemet.
So he's basically questioning our assumptions. We are normally so habituated to think this is myself. We have this very individualistic, egocentric worldview. Santidéva is questioning that and say, why should you only care about this and not the other? Because in fact, you and the others are part of a bigger whole equally. És Santidéva ugye azt kérdőjelezi meg, hogy miért tartanánk magunkat fontosabbnak, miért nem tapasztaljuk azt, hiszen azt mondja, hogy ez csak egy tapasztalási kérdés, hogy miért nem tapasztaljuk azt, hogy mi egy nagyobb egységnek a részei vagyunk. Vajon miért gondoljuk azt, hogy mi fontosabbak vagyunk, mint mások? And then bringing in even deeper Buddhist philosophy into ethical practice, Santidéva says, actually there is no you, there is no me or I. So why are you differentiating yourself from others? Because there is no sort of person here, no person there. We are just mind-body sort of constituents being put together that you cannot really objectively differentiate different individuals. És aztán még mélyebbre megy, ugye itt az etikai fejtegetésben, és azt mondja, hogy egyébként meg, hogyha még jobban megfigyeljük azt, akkor nem is találunk én. Tehát, hogy hogyan gondolnánk, hogy mi fontosabbak vagyunk, mint mások, mert hogy felfedezhetjük, hogy sem az én énem, sem a mások énje nem létezik, tehát ez is ugye igazolja azt, hogy egyenlőség van. And of course we think, no, I care about myself because there is this sense of ownership that I generate with my body, my mind, so forth. But Santidéva says even this sense of ownership is a fiction, is something that can change easily. És ugye azt mondja, hogy természetesen ugye ez a fajta önmagunknak a fontos tartása, vagy azt mondja, hogy a self-cherishing, az önmagunknak a pátyolgatás, ugye ez onnan is fakad, hogy úgy gondoljuk, hogy mi birtokoljuk például a saját testünket, de azt mondja, hogy ez sem igaz. So just as I generate love and affection for this side, I can also equally easily generate affection and love for the other, is his argument. For instance, say if I have a horse. Now, when it's my horse, it's with me, I care for the horse. Feed it, give it water, and make sure it's not attacked by animals. But if I'm, say, selling that horse to Zoltan, and tomorrow when I get the money from Zoltan, Zoltan takes care of the horse. So the affection has now shifted. So Santidéva's argument is we can actually just flip our mind and then start loving. It's very easy to love if we just flip our mind. És azt mondja, hogy ez a fajta ilyen tulajdonosi szemlélet, ez teljesen egy tudatunknak a fikciója, és azt mondja, hogy ha képesek vagyunk magunk felé ez a fajta mondjuk önös magunkat fontosabbnak tartó önmagunk felé irányuló szeretet állapotát kifejleszteni, akkor miért ne tudnánk ugyanezt mások felé is kifejleszteni? Azt mondja, ugyanúgy ki lehet fejleszteni, ahogy például valaki, amikor egy lova van, akkor azt a lovat azt jól tartja és azzal foglalkozik, de amikor eladja egy másik embernek, akkor ez ugyanúgy majd ő fogja ezt jól tartani. Tehát ezt a hasonlatot hozza arra, hogy ha én magam felé ezt tudom érezni, akkor ezt ugyanúgy kell tudnom érezni mások felé is. So even in terms of how we generate affection, it is totally changeable, flexible. It's not fixed that we only should love ourselves, but with a slight change of perspectives, that same affection can be shown for others. Tehát az a fajta szenvedélyes hozzáállás, hogy önmagunkat szeretjük, erre azt mondja, hogy ez nem egy ilyen fix dolog, hanem ez nagyon könnyen, ez egy rugalmas dolog, amit nagyon könnyen ki tudunk terjeszteni, vagy ki tudunk mások felé is fejleszteni és irányítani. So Santidéva uses lot of arguments, reasonings to say that we are all equal. We are all equal and we therefore should love everybody equally. És Santidéva utána nagyon sok olyan érvet hoz föl, amelyben bizonyítja, hogy mi egyenlőek vagyunk, tehát hogy a szeretetet is részrehajlásmentesen, tehát egyenlően kell kifejlesztenünk. Then he goes one step further. És aztán egy lépéssel tovább megy. And that is to actually change the position, to exchange between self and others. And he argues that not only should we treat everybody equally, in fact it is even better to cherish the other and not cherish the self. És aztán azt mondja, hogy önmagunk kicserélése másokra, ugye ez a második lépés a gyakorlatnak, ahol azt mondja,
hogy ha felismertük azt, hogy egyenlőek vagyunk minden lényel, akkor ráadásul még jobban tesszük, hogyha másokkal jobban foglalkozunk, törődünk, mint magunkkal. So in his text he says, if you think, what will I eat if I give this? That is a very selfish, bad character. But if you say, what will I give if I eat this? That is a very noble, positive character. Tehát azt mondja, hogy ha én arra gondolok, hogy mit fogok enni, hogyha ezt nekiadom, az egy mennyire egoista dolog, vagy ha viszont azt mondjuk, hogy ha nekiadom, akkor mit fogok enni, az meg mennyire egy önzetlen. Értitek a különbséget, hogy az egyik az, hogy nem azért nem adom oda, mert akkor én mit fogok enni. A másik pedig arról szól, hogy nekiadom, és utána majd eldől, hogy én mit fogok enni. Mása. So when you look at the moral value of an action, cherishing others is a good action, cherishing oneself is a bad action. És akkor tulajdonképpen arra a következtetésre jut, hogy erkölcsi szempontból a másokkal való törődés az egy jó cselekedet, a magunkkal való törődés az pedig egy rossz cselekedet. Then he also brings the Buddhist theory of karma, that if you give now, you will get more in the future. If you are stingy, you will become poor in the future. So even when you look at the result of your action, cherishing oneself leads to bad results, cherishing others lead to good results. És aztán a bizonyításnak a folytatásaként a buddhista karma elképzelő, vagy a buddhista karma tanítását alkalmazza, és azt mondja, hogy az önmagunkkal való törődésnek a következménye a szenvedés lesz, az nélkülözés lesz, hiszen hogyha magunknak akarunk valamit, mert mondjuk ragaszkodóak vagyunk, azzal csak egyre nagyobb szükséget fogunk majd szenvedni, vagy élvezni, ki tudja, és viszont, hogyha másokkal foglalkozunk, azzal sokkal többet fogunk mi is visszakapni. Tehát ezzel még a karma tanítása is igazolja, hogy a másokkal való törődés az több haszonnal jár. And when you even look around the world, those who are selfless, who cherish others, are highly respected role models, like the Buddha or Mother Teresa or Gandhi. But when you look at the people who are cherishing themselves, like the despots and tyrants, they are really the bad role models, not role models at all. So he's saying when you look at the world, again, cherishing others is what is more beneficial. És akkor azt is mondja, hogy a világnak a megítélése szempontjából is azok a személyek, akik az önzetlenség révén viselkednek, tehát másokkal jobban törődnek, mint a Buddha, vagy Terézanya, vagy Gandhi, azok sokkal nagyobb elismerésben, vagy sokkal nagyobb tiszteletben tartják összehasonlítva azokkal, akik csak magukkal foglalkoznak, és mindent maguknak akarnak. And there's also a democratic reason. You cherish yourself, you're cherishing a minority. Even if you cherish your family, it's a minority. Whereas the rest of the sentient beings is a huge majority. So majority should be given preference or priority. És azt mondja, hogy társadalmi szempontból is ez ilyen könnyen érthető, hogyha magunkkal foglalkozunk csak, akkor az erős kisebbségnek számít. És hogyha még a családunkat is beleveszünk a magunkkal foglalkozás körébe, még az is egy nagyon erős kisebbség. De az emberiség egészével foglalkozás az mégis mennyire nagy többséggel való foglalkozás, tehát még a társadalmi szempontból is egy pozitívabb dolog. So Santidéva is actually a very radical thinker. You know, he is trying to really hit hard on our usual way of thinking. Úgyhogy Santidéva egy nagyon radikális gondolkodó volt, és ugye elég erőteljesen vágja a mi hétköznapi, megszokott elképzeléseinket. So through these two practices of equality between self and others and exchange between self and others, Santidéva tries to boost this inner thought of bodhicitta. Úgyhogy ez a két módszer, hogy önmagunk egyenlősége másokkal van, mint másokkal jobban foglalkozni, tehát hogy önmagunk kicserélése másokkal. Ez az, amivel Santidéva ennek a gyakorlata révén próbálja bennünk kibontakoztatni a bodhicittát. So Santidéva belongs to the Madhyamika school of Mahayana Buddhism, and what I have shared with you so far is from one tradition of Mahayana. Úgyhogy Santidéváról még azt is lehet tudni, hogy a Madhyamaka filozófiai iskolájához tartozott a mahájánának. It is a tradition associated with the view, and it originates from Nagarjuna. És tudjuk, hogy ez ugye egy nagyon erősen foglalkozik a megfelelő nézettel, és hogy a Madhyamaka iskola az Nagarjunától ered.
But I also want to share in the process how bodhicitta is enhanced in the other Mahayana tradition, the praxis or conduct tradition coming from Asanga. És viszont szeretném veletek megosztani azt is, hogy a mahájána hagyománynak a másik ága, tehát nem a Nagarjunához, hanem a Asangához kapcsolódó ágában hogyan művelték, ugye a stílusú, ugye, amit a Gerú rendszer is végez, a bodhicitta művelését. So in that tradition, which has come to Tibet through Atisha, you boost the aspiring bodhicitta through this practice of 7-point instruction through cause and effect. És ugye Atisha által behozott hagyomány az, amit ugye a Ganden hagyomány is gyakorol, a bodhicitta, Szándi bodhicittának a kifejlesztésére, és ezt úgy hívják, hogy a 7 lépéses ok-okozat gyakorlata. So in this tradition, first you think of your mother, and then you use the Buddhist argument saying that all sentient beings had become also one's mother. So just as this life's mother is very kind and compassionate, all other sentient beings have also been one's mother so many times, countless times, and have been kind and affectionate. Úgyhogy ennek az első 2 lépés az úgy néz ki, hogy az első az, hogy emlékezni az anyai, úgymond a gondoskodásra és szeretetre, és a második lépésben pedig annak a tudatnak a kifejlesztése, hogy minden lény, nyilván ismervén az, hogy hogyan működik a létforgatag, volt már édesanyánk. Tehát minden lénnyel volt már egy olyan fajta viszonyunk, ahol ő szeretettel és gondoskodással fordult felénk. So the first point is to know through this cycle of rebirth that all sentient beings have become one's mother. And the second point is that when they were mothers, they have been extremely kind and self-sacrificing, extremely affectionate. So therefore we owe them a great debt. Úgyhogy pontosabban, hogy ez a 2 pont, ez ugye egy pont, tehát tulajdonképpen az első pont még egyszer az arról szól, hogy a létforgatag felismeréséből következően minden lény már volt egyszer az édesanyánk, és emlékezünk erre, és aztán a második pont pedig, hogy emlékeztetjük magunkat arra a végtelen jóságra és törődésre, amiért nekünk, amivel tartozunk, visszafelé is tartozunk nekik. And knowing that they have been kind mothers, and a good person must reciprocate that kindness. So the third point is to have a wish, desire to reciprocate the kindness of all sentient beings. A harmadik pont pedig már arról a szándékról szól, arról a kívánságról, hogy viszonozzuk a minden érző lény, akik voltak már az édesanyánk, a jóságukat viszonozzuk. And what do you do to reciprocate? You'll give them what they want, and what they want is happiness. So this strong wish, may all sentient beings be with happiness, and the causes of happiness is the fourth point, the generation of loving kindness. És ugye a negyedik pont pedig az, hogy feltesszük azt a kérdést, hogy hogyan tudjuk viszonozni a jóságokat úgy, hogyha boldogságot adunk nekik. Úgyhogy a negyedik pont az erről szól, hogy arról a kívánságról, hogy bárcsak minden lény elérni a boldogságot és rendelkezni a boldogság okaival, tehát tulajdonképpen ez a mérhetetlen szeretetnek a gyakorlata. And for them to have really pure, perfect happiness, there should not be any suffering. So the fifth point is to wish that all mother sentient beings be free from suffering and the causes of suffering. És ugye a szerető kedvesség mellé a következő pont nem csak az, hogy rendelkezzenek a felülmutató vagy a boldogsággal, hanem hogy mentesek legyenek a szenvedéssel, ugye ez az együttérzéshez kapcsolódó kívánság, tehát azt kívánjuk, hogy bárcsak mentesek lennének a szenvedéstől és a szenvedés minden okától. And if you just wish, may they be with happiness or may they get rid of suffering, the wish alone doesn't really work. So you have this resolve, I shall do something. You have this very strong resolve that I will bring happiness to all mother sentient beings. I will eliminate the suffering of mother sentient beings. That is the sixth point, the noble resolve. És a hatodik pont pedig azt jelenti, hogy felismerjük azt, hogy kívánság van bennünk, ugye, hogy boldogságban részesítsük őket, vagy pedig, hogy mentesek legyenek a szenvedéstől. Ez mind kívánság, ez addig nem sokat ér, amíg ezt nem tudjuk a cselekvésbe ültetni. Tehát a hatodik pont az lényegileg arról szól, hogy ez egy nagyon erős elhatározás, hogy ezt a cselekvésbe ültetjük. And with that resolve you look for a solution, a way to
eliminate the suffering of all beings, to bring happiness to all beings. And you analyze and you think, in this life and world, there is no way you can get permanent, eternal happiness. Even in individual nirvana, you cannot get happiness, because you may have a nirvana, but if you see a lot of beings suffering around you, that's not going to help. So eventually, you come to the conclusion, taking all sentient beings to full enlightenment is the only way to bring them to a state of emptiness. So you give rise to the thought of bodhicitta. És aztán a hetedik pont pedig az arról szól, hogy egy mérható elemzéssel, analízissel megértjük azt, hogy a számszárában, a létforgatagban minden mulandó, tehát hogy nem tudunk végtelenségig tartó boldogságot előidézni, nem tudunk a szenvedésmentességtől végső soron mindenét megszabadítani. Egyetlen módja van csak annak, hogy a lények a nem múló boldogságot vagy a szenvedésmentességet elérjék, az pedig a megvilágosodás. Tehát tulajdonképpen így jön létre a hetedik pontként a bodhicitta, hogy minden lény megvilágosodása érdekében gyakorlunk. So I've shared two main meditation techniques to boost the altruistic thought of bodhicitta. There's also a third one, which in Tibet, masters like Longchenpa highly recommends, and that is through a very common Buddhist practice of the four immeasurable thoughts. Ugye eddig ugye két meditációs módszer volt a bodhicitta kifejlesztésére, az egyik ugye az egy Nagarjuna féle, a másik pedig ugye az Asanga féle. És van egy harmadik is, ami ugye Longchenpához kapcsolódik, ő propagálta ennek a módszerét, és ugye ez egy teljesen elterjedt tanítás mind a buddhizmus minden ágában, ez pedig a négy mérhetetlennek a gyakorlata. So very quickly, loving kindness is that intense wish for all sentient beings to be happy. Ugye ha gyorsan most végigmegyünk, ugye a szerető kedvességnek a lényege az a szándék, hogy minden lény boldog legyen. And compassion is that intense wish for all beings to be free from suffering. Aztán az együttérzés, az pedig lényegileg az a kívánság, hogy egy nagyon erős kívánság, hogy minden lény legyen mentes a szenvedéstől. And third, sympathetic joy is to really feel happiness and joy that other beings are happy. És az együttérzés az pedig arról szól, hogy a mérhetetlen együttérzés, hogy bárki, aki a környezetünkben boldog, azzal annak átérezzük az örömét. And fourth, equanimity is to treat all sentient beings equally, with no attachment to some and aversion to others. És így a negyedik mérhetetlen pedig a mérhetetlen egység, vagy távolságérzet hiányának, aki szokták általában fordítani, ami azt jelenti, hogy a kapcsolatunk az összes érzőlénnyel az mentes legyen a ragaszkodás és a taszításnak a kettősségétől. So these four, you can meditate and cultivate this in order like this, but you can also alter the sequence and practice. Úgyhogy ezt a négyet gyakorolhatjuk ennek a meditációit ebben a sorrendben is, de vannak olyan hagyományok, ahol változik a sorrend. In Patrul Rinpoche's tradition, the masters say often equanimity must come first, so you treat all sentient beings equally. Yeah, we were practicing the same. Yeah, we were practicing it because we were following the Longchenpa. Yeah. Wonderful. Úgyhogy például a Patrul Rinpoche rendszerében a négy mérhetetlennél az egyenlőséggel kezdenek, tehát azzal, hogy először is részrehajlásmentessé kell válni, és utána lehet kifejleszteni a többit. Wonderful. So you know, actually, I shouldn't talk about this then. But elvileg ezt mi szoktuk csinálni, de a harmadikosokkal, a Longchenpa félé. But what I've been taught is when you do loving kindness, wishing happiness, now you think of happiness, this bliss, so you go high. Tehát hogy az én tanítom is így tanították, hogyha valaki a szeretőkedvességgel kezd, akkor minden lénynek kívánjuk a boldogságot, azzal egy ilyen emelkedett állapot jön létre. And if you go high and become elated, then move to compassion and think about suffering, so your mind then comes down. És amikor ebben az emelkedett, ugye minden lénynek boldogságot kívánó állapotból elkezdünk ugye a más lények szenvedésére gondolni és az együttérzés gyakorolni, akkor lejövünk. But if your mind again thinks too much about suffering of the world, you get depressed, no? So you have to again move to joy or loving kindness.
És azt mondják, hogy ha viszont nagyon sokat gondolunk a más lények szenvedésére, akkor egészen mélyre lehet jutni, és egész depresszív állapotokba lehet kerülni. Tehát akkor jön megint ugye az együtt örvendezés, ahol ki kell jönnünk ugye ebből, és vagy az együtt örvendezés, vagy a szeretet megint. And there are also other ways of practicing this, so I can elaborate later if there are questions, okay, how you practice the four immeasurable thoughts differently. Úgyhogy ennek még léteznek ugye más végzési módjai, és hogyha esetleg lesz majd erről kérdés, akkor értitek, ha lesz erről kérdés, akkor arról majd nagyon szívesen beszél. So aspiring bodhicitta, we focused on that. Then the next one is the applied bodhicitta. How do you implement this altruistic thought? And that is normally put under the subject, the category of the six perfections. És ugye eddig a kívánság bodhicittáról volt szó, vagy a szándék bodhicittáról, és most akkor térjünk át ugye a bodhicitta az alkalmazásban, vagy a cselekvésben, és erről szól a 6 paramita, a 6 tökéletesség. And Santidéva's work, there's no chapter on giving and discipline separately, but both are covered by the first 3 and the last chapter, first 5, sorry. The second chapter and the last chapter mainly covers perfection of giving, and then the 4th and the 5th chapter covers discipline, although there are no specific chapters for these two. És így a paramiták közül tudjátok, hogy az első az adásnak a tökéletessége, a második pedig a viselkedés tökéletessége, és ennek nincsen külön szentelve fejezet, hanem ugye az adásnak a első és az utolsó, so the first and the last one is for the first 2 and the last one talks about giving, and then the 4th. Első 2 és az utolsó, és a 4. és az 5. az pedig a erkölcsiség vagy a viselkedés paramitája, tökéletessége. And the other parameters, patience, diligence, concentration and wisdom, they have their specific individual chapters. És a többi paramitának viszont ugye a türelem paramitája, a törekvés paramitája, akkor a meditatív egyenlős vagy meditatív egyensúly paramitája, valamint a bölcsesség tökéletességének viszont külön fejezet van szentelve. But I really recommend that you read the Bodhicharyavatara itself, because there are so many beautiful verses on it. I will share some sort of ideas I have of the 6 parameters. És én ugye azt javaslom, hogy ha tudjátok, akkor olvassátok magát a Bodhicharyavatárát, mert gyönyörű versekben írja le a Bodhisattva útját, viszont most azért 1-2 dolgot megosztani. So with giving, the problem we have is stinginess. We want to hoard and hoard, keep, not give much. And in Patrul Rinpoche's tradition, it says, if you are so stingy, you cannot give, then try giving from the right hand to the left hand. And say thank you. És ugye lehet látni ugye ezeket a párokat, hogy ugye minek az ellenszere. Ugye például ugye az adás az a fukarságnak az ellenszere, és akkor Patrul Rinpoche azt javasolja, hogyha benned ez nagyon erős, akkor a jobb kezeddel adja balnak, aztán a bal a jobbal, és akkor ilyen módon kezd lazulni. És kezdjük ugye gyakorolni az adást, először még így magunkon belül. And once you are happy giving from left to right, then you can start giving a little to other people, maybe 100 florin, and then if you can do that easily, 500, if you can do that easily, 1000, always pushing the boundary. És azt mondja, hogy egy ilyen lépésről lépésre való folyamatot javasol, hogy először csak ugye egyikből a másikba, és utána megpróbáljuk a nagy ugrást, hogy másnak is odadunk valamit, és azt mondja, először csak egy 100 forinttal kezdjük, aztán utána nyissuk a korlátokat, mindig egy picivel többet. So a bodhisattva is not allowed to give something that bodhisattva is not able to give. Ugye egy bodhisattva számára azért olyat nem adhat, amire nincs képessége, hogy adjon. But when the bodhisattva is capable, then even chopping off the arm or giving a kidney is not going to be painful. It's supposed to bring lots of joy. De hogyha megfelelő képességgel rendelkezik a bodhisattva, akkor számára már az sem egy probléma, hogy esetleg a karját adja, vagy a vesélyét adja, hiszen az is az örömforrása lesz számára. So the practice of a bodhisattva is often said as by Santidéva as a very easy journey, because you are training yourself to get used to it,
There's no impossible task given to you. You work on it and it becomes easier and easier and easier. So Santidéva says there is nothing whatsoever which does not become easy with practice. És ugye Santidéva a Bodhisattva ösvényéről azt mondja, hogy egy nagyon könnyű ösvény, hiszen így lépésről lépésre minden elérhető. És azt mondja, hogy minden egyre könnyebb lesz az adás, egyre könnyebbek lesznek a gyakorlatok. And talking about morality, Santidéva focuses so much on the control of the inner mind. How one should really control this wild elephant or wild monkey-like mind and tame it in order to overcome external problems. És ugye a moralitás szempontjából Santidéva nem annyira a viselkedésnek a különféle kifelé irányuló aspektusait emeli ki, hanem az, hogy hogyan tudjuk kontrollálni a mi vad tudatunkat, amit hol elefánthoz, hol pedig a majomhoz hasonlít. He says, for instance, if the world is full of broken bottles, thorns and pebbles, and you can't walk on it and want to cover it with leather, you will never find enough leather. But if you wear enough leather under your soul, then the entire world is as good as covered. Azt a példázatot hozza, hogy a föld az tele van ugye szilánkokkal, tüskékkel, és hogy az lehetetlen lenne ezt a tüskés felületet ugye befedni bőrrel, de hogyha a saját lábfejünket fedjük be bőrrel, akkor nem fogunk megsérülni, és ez hasonlítja a moralitást. So deal with this mind inside here, and lot of problems out there, limitless, can be overcome. És azt mondja, hogy ezt magunkon belül ezt a fajta, föl tudjuk venni ezt a cipőt, akkor nem tud minket megsérteni a külvilág. And he also goes into great detail about how to practice patience and tolerance. És nagyon nagy részletességgel tárgyalja, hogy hogyan gyakoroljuk a türelmet és a toleranciát. Very powerful advice he gives is, when we have problems, say somebody has broken a very special cup or a glass, and you get angry and upset. He's saying, what use is getting angry if it can be fixed? And why get angry if it can be fixed? What use is getting angry if it cannot be fixed? És akkor ugye a érdekes példázatot mond ugye a türelemmel kapcsolatban, ugye a türelem az, ugye látjátok, az ugye a haragnak az ellenszere, és azt mondja, hogy ha van egy személy, aki egyébként egy dühös típusú ember, és ugye egy nagyon drága csészéje eltörik, akkor nyilván, hogy dühös lesz. De azt mondja, hogy ha összeragasztható a csésze, akkor mi a haszna a haragnak? Ha meg nem ragasztható össze, akkor meg mi a haszna a haragnak? Okay. Then he also, hogy mi a haragnak a haszna? So basically, when we have problems, I often think about this. So if you can really remedy it, you take the initiative, you do whatever is necessary to remedy and fix the problem. If you cannot fix it, then again, it's only going to make it worse by getting upset. Tehát ezt én is próbálom ugye a saját életemben alkalmazni, hogyha egy problémával szembesülök, akkor vagy tegyem helyre, de hogyha nem lehet helyre tenni, akkor nem lesz jobb, hogyha ezért én kiakadok. And Santidéva also gives a lot of encouragement on how to cultivate diligence, how we should really act fast and be enthusiastic, be motivated to take up this project of removing the suffering of the world. És aztán a Santidéva nagyon nagy részletességgel ír ugye a törekvésnek a tökéletességéről, és arról is, hogy mennyire fontos a szorgalom, és mennyire fontos, hogy egy folytonos lelkesedést tartsunk föl, abból a szempontból, hogy minden lényt elvezessünk a megvilágosodáshoz. And the chapter on concentration talks about how you develop meditation by isolating yourself from distractions initially and then overcoming the inner mental distractions. És aztán ugye a koncentrációról szóló fejezetében, ugye a Gyána Paramitában részletesen ír arról, hogy először is hogyan érjük el ugye a meditációnak az állapotát, amikor a szétszórtságtól mentesek tudunk lenni, tehát el tudjuk magunkat különíteni a szétszórtságtól, és hogy ezen keresztül hogyan tudunk egyre magasabb és magasabb meditatív állapotokat elérni. But the most important of the six perfections for Santidéva is the wisdom, prajna paramita. Our
correct understanding of the way things are. Viszont a legfontosabb fejezet és a legfontosabb paraméter Santidéva számára ugye a prajna paraméter, a bölcsességnek a tökéletessége, tehát az, hogy lássuk úgy a dolgokat, ahogy azok vannak. So within the prajna parameter or the wisdom context, he first makes us meditate on this notion of non-self, asking where is this self? Basically arguing, using the same Buddhist argument, saying there is no self in us, there is no I in us, we are just a psychosomatic assembly of many constituents. És ugye az első része a prajna paraméter fejezetnek az arról szól, hogy a meditációt ugye az éntelenség irányába kell vezetnünk, tehát hogy azt kell először is felfedeznünk, hogy ami a buddhizmusban egy köztudott dolog, hogy egy olyan dolog, mint én, az nem létezik, hanem ez mindig csak egy összetevőkből egy összeállt valami képzet. So he asks us to sort of close our eyes and mentally chop ourselves, looking for the self, peel our skin, cut the flesh and muscles, take apart the bones, look into the entrails, heart, lungs, liver, and look for the self. And he says there is no real self in us. És az első ilyen ehhez kapcsolódó gyakorlat az, hogy a test szintjén kell megnézni, hogy hol van az én, és azt mondja, hogy hunyjuk be a szemünket, és tulajdonképpen mentális szinten, tehát a képzeletben kezdjük el szétvagdosni magunkat, és keressük, hogy hol van az én, hogy van a tüdőben, a szívben, a belegben, a csontokban, hol van az én. And then he moves further, saying, just as there is no self, if you actually look at the body, there is no body. Is the hand the body, the legs the body, the head the body? So he keeps splitting the body into parts into further parts, like hand into fingers, fingers into joints, joints into small tissues, and on until the atoms, and splits the atoms and say there is no body. És aztán ez tovább is viszi, ugye az éntelenségnek a gyakorlatot, hogy tulajdonképpen nem, hogy én nem található a testben, hanem ugye a test sem található sehol, hiszen, hogyha darabra vágjuk például a kezet, akkor a kezeknél ugye szét tudjuk vágni az ujjakat, aztán az ujjaknak ugye az ujjperceket, aztán ugye a szöveteket egészen odáig, hogy már az atomokat hasítjuk, és a végén kiderül, hogy nincs is sehol test. And he does the same with sensation, looking for sensation and trying to find out whether there is a pleasant sensation or an unpleasant sensation, really inquiring and not finding the sensation. The same way he looks into the state of the mind, asking where is the mind, outside, inside, in between, where is a mind that's really existent. Then he applies that to all the phenomena. And so you have, in Shantideva's case, meditating on emptiness by looking at the body, body mindfulness, sensation, sensation mindfulness, mind, mindfulness of the mind, and mindfulness of the Dharma, or all phenomena. Úgyhogy Santidéva összességében ugye utána az érzéseknek a területét veszi górcső alá, vagy érzetek területét, és megnézi azt, hogy az én bárhol található a kellemes érzetekben, kellemetlen érzetekben, semleges érzetekben, megint ugye magát az érzeteket is górcső alá veszi, hogy bárhol találhatóak-e. Aztán utána a tudatot nézi meg, hogy vajon a tudat az belül található, vagy kívül található, vagy hol található, és utána pedig a vizsgálódás kiterjeszt az összes jelenségre. Tehát tulajdonképpen az énnek ez a szemlélődő keresését, ezt igyekszik teremteni a nyerség színnek, tehát hogy a test, az érzés, a tudat, és aztán a minden jelenségnek a területére vetik, és ezt is nevezik úgy, hogy tudatosság négy területe, ahogy a Satipatának. So Shantideva carries out this analysis and says there is no body. And when you get rid of the body or the mind, you cannot also find the absence of the body or the mind. So there is no existence, but there is also no non-existence. Just because existence doesn't exist, non-existence cannot, because non-existence is actually dependent on existence. És aztán tovább viszi a gondolatmenetet, ugye az analízist, az elemzést Santidéva, és azt mondja, hogy ha a test nem létezik, akkor a test nem létezése sem létezik. Mert a testnek a nem léte, az a test létének a függvénye, de mivel a test nem létezik, a test nem létezése sem létezik, úgyhogy
végigvisz minket ezen a vonalon, ugye mind a 4 területen, hogy nincs, mert ezek egymást feltételező jelenségek, valaminek a léte vagy nem léte. Tehát tulajdonképpen túllépteti a tudatot a lét és a nem lét kettőségén. So in the real state of things, in ultimate nature, there is no existence, no non-existence, there is no is not. You drop all fixation, you drop all points of reference, and that is supposed to be the total liberation from conceptual fabrication, the true understanding of the nature of emptiness. Tehát ezzel a fajta szemlélődő gyakorlattal eljutunk odáig, hogy mind a van, mind pedig a nincs sem, tehát hogy a létezés nem létezésnek a kettősségén túllép a tudat, és ilyen módon ugye teljes mértékben megszűnnek a különféle referenciapontok, kilép ebből és azt mondja, hogy ez a koncepcióktól való megszabadultság állapota. So we don't exist, the world doesn't exist in real terms, but in a very illusory manner, like a dreamlike manner, we experience. And when you are stuck in this world, thinking everything is real, not knowing that you are in the matrix, then Santidéva says we should even feel more compassion for the world. That is sort of caring and worried about how the world is so fixed and so concerned about things that are not really existent. És akkor azt mondja Santidéva, hogyha ezt teljes mértékben mély szinten felismertük, hogy nem létezünk mi, és nem létezik a világ, viszont ennek ellenére a világ megnyilvánul egy illuzórikus államszerű módon, amelyben a lények azt hiszik, hogy létezik minden, azt mondja, hogy ez még nagyobb együttérzést kell, hogy ébresszen bennünk, hiszen látjuk, hogy a számszára foglyaiként a lények olyan dolgokról hiszik azt, hogy valósak, amik nem valósak, és ez bennünk még erőteljesebb szeretet együttérzést kell, hogy kibontson. So it is through such a deep insight and experience or understanding of the true nature of things that one has to give rise to this very intense compassion. And this final verse is from Santidéva's wisdom chapter, exactly captures that out of the understanding of the true nature of things, you must develop this intense compassion to help the world. És ugye Santidéva ugye úgy zárja a 10. fejezet szól ugye a bölcsesség tökéletességéről, hogyha valaki megértette a jelenségeknek a valódi természetét, akkor az a maga természetében még erőteljesebb és intenzívebb együttérzést fog ébreszteni. So if any one of you are doing Dzogchen or Mahamudra or Uma or any kind of practice, especially mind-pointing instructions, my master used to always tell me, Penno Rinpoche, used to always tell me, the best way to check whether you are making any progress in your meditation is to see if your compassion has increased a bit. És így az én mesterem Penno Rinpoche azt mondta, hogy az olyan hagyományok, mint amik ugye a közvetlen rámutatás, vagy a közvetlen vezetés a tudat természetével működnek, mint a Dzogchen, vagy a Mahamudra, vagy az Uma rendszere, hogy ő azt mondta, hogy úgy tudod megnézni, hogy fejlődtél-e, hogy változott-e, növekedett-e benned az együttérzés. So he used to always say, has your loving kindness and compassion got better? No, when I go to him after some meditation. Úgyhogy mindig azt kérdezte, amikor én meditációs időszak után meglátogattam, és akkor megkérdezte, hogy és a benned lévő szerető együttérzés, vagy szerető kedvesség és együttérzés az vajon fejlődött? So it is this kind of spirit that Santidéva, and particularly his work, the Bodhicharya Avatara, captures. And there are many wonderful verses. Here I would like to share 2 verses of how broad you can think, how totally openly, selflessly you can think, and in fact have that joy of liberation. Tulajdonképpen az egész Santidéva munkájának ez a lényegi felépítése, amin most végigmentünk, de egyébként rengeteg olyan csodálatos négysoros verssel rendelkezik a mű, ami rendkívüli mélységet, rendkívüli nyitottságot, és ugye túlléptet a magunk ilyen kis apró, beszorult önös állapotaink tartalmaz, úgyhogy érdemes ezeket olvasgatni. And here is the verse with which I would like to
end, and this is a verse that the Dalai Lama uses almost as his motto or slogan. As long as space exists, so long as sentient beings exist, may I too remain to dispel the suffering of the world. It's from Santidéva's Bodhicharyavatara, chapter 10. És ugye ezzel szeretném zárni a mai előadást, hogy ez a Bodhicharyavattárának egyik legszebb verszak, amit őszentsége a Dalai Láma is mindig említeni szokott, amivel ő is a saját magában a bodhicittának a felkeltését gyakorolja, vagy hát ezzel kapcsolatban szoktam mindig elmondani, hogy amíg a tér létezik, amíg az érzőlények léteznek, bárcsak maradnék, hogy csökkentsem a világ szenvedését. So, Santidéva's thought, philosophy or ethics is a very, very tall order to live up to, but I think it is such a beautiful, such a wonderful sort of ideal that we can all strive to. We'll never be probably there, but it is a wonderful thing that we should keep promoting, at least as an ideal, so that the world is a bit more peaceful, a bit more prosperous, a bit more joyful. És bár mondhatjuk a Santidévának a szövegéről és ugye a hozzá kapcsolódó gyakorlatokról, hogy nagyon-nagyon magasra teszi a lécet, viszont ettől függetlenül nem szabad elbátortalanodnunk, hanem inkább úgy használni ezt a szöveget, hogy bátorítson minket, hogy lelkesítsen minket, és egyfajta ilyen példaképnek, ideálnak tartani, hogy lehet, hogy nem fogjuk elérni azt a szintet, de akkor is ennek a szellemében fogunk működni, mert az jó irányba viszi a saját állapotunkat és a világ állapotát is. And I hope Bodhicharyavatara will become part of Dharma Gate's curriculum. It has been translated about 10 times into English, even more. There is French translation, German translation, I think Dutch, Danish, Czech, even Romanian, but I don't know if there is a Hungarian translation. Yes, so there is. Yeah. So wonderful. So please read the book. Csöpelláma. Wonderful. Úgyhogy nagyon szeretné a Karma, hogyha a tankapuja tananyagának a részévé válna a Bodhicharyavattára könyve is, vagy a szövege, hiszen olyan sok nyelvre fordították le, önmagában csak angol fordítási verzióból több mint 10. Tehát ugye nekünk egyébként az egyik az a Csöpelláma-féle fordítás magyarra, az nem a teljes könyv, azt hiszem a 10. fejezet nincs benne, de a 9, igen. Egyfajta fordítás. And next time I come, if you have read the Hungarian translation, we can have a proper conversation and debate. Úgyhogy a következő alkalommal, hogyha jövök, akkor addigra bitesen olvassátok el a magyar verziót, és akkor viszont már a fejezetek verseiről tudunk majd értekezni és vitatkozni. Thank you. Úgyhogy ha van-e kérdés, tudjátok, ott volt valamilyen. Ott van egy. Igen. Ahogy szeretnék. So I have a question that what happens if you or how to work on hope inside of you if you already see as you grow older you always see more and more suffering and okay there is more compassion in me but I'm kind of losing hope and I don't know how to do that or work against it. Yes, I think we all go through this, and especially when you are so close to, say, problems in the world, violence and wars. The news doesn't help us have more hope, but I think still, what I personally think, we have a negativity bias. When we see problems, then it's the headlines. But actually, if you look at the world, there are so many good things happening, but no one reports.
So we have to be optimistic. There are, I think, far more good people. 99% of humanity are good, I think, but 1% who are bad manages to grab the attention. So it's good that we pay attention to bad things, but I think we have to think about the 99 and encourage ourselves. A kérdés az volt, hogy amikor az ember mondjuk így idősödik, akkor hogyan tartsa meg magában ugye a reményt a jóra, hogyha egyre több szenvedést lát maga körül, és a válasz pedig az volt, hogy általában ugye a hírek ebben nem segítenek, mert a hírek azok szinte kizárólag csak a rossz dolgokról szólnak, és hogy fontos, hogy a híreknél, meg ugye amit látunk a világban, rengeteg szenvedés mellett észrevegyük azt, hogy azért az embereknek a nagyon nagy százaléka az jó. És hogy jó dolgok is vannak, tehát valahogy nyitni arra, hogy az ember ne csak ugye a rémhíreket, meg a vezérizéket lássa, meg azt, hogy azt a 1%-át az emberiségnek, aki valóban rossz indulatú, hanem lássuk azt a rengeteg jóságot is, ami azért még látható. And another point I want to add is also, sometimes we have wrong expectations of the ordinary world to be perfect. Samsara is never going to be perfect. If you want something to be perfect, then we need to rise above samsara. Now we need, with our ordinary likes and dislikes and prejudices and biases, the world is never going to be up to our expectation. To have a pure view, to have a better world, I think we have to also rise above our ordinary tendencies, dislikes and likes and prejudices and so forth. So it has to do with also more inner transformation. És aztán a másik szempont pedig az, hogy nagyon sokszor én azt láttam, hogy az emberekben egyfajta elvárás van, egyfajta tökéletességre, vagy valami, hogy hogyan kéne működni a dolognak, de a számszárában vagyunk. Tehát a számszára az a tökéletlen működéseknek a színhelye. Tehát, hogy itt nem fog jól működni, másrészt meg ugye azért sem működhet jól, mert hogy mi bennünk is tökéletlenségek vannak, tehát előítéletek vannak bennünk, elvárások vannak bennünk, a jó és a rossznak a képzetes megkülönböztetése. Tehát mindenféleképpen fontos, hogyha az ember azt érzékel, hogy egyre több rosszat lát maga körül, hogy kezdjen el ugye a belső, a tapasztalási módjával foglalkozni, és kiemelkedni, minél inkább kiemelkedni a számszárából, mert a számszárában tökéletesség nincs. Viszont a számszára fölötti állapotokban ott viszont már ezek tapasztalhatóak. And a practical tip from personal experience, when you feel hopeless and down, I suggest you do more meditation on loving kindness. Wish happiness for all sentient beings. Maybe you can visualize the Buddha or Jesus and then imagine this light, blissful, joyful light, which is happiness spreading across the world. And that will probably help you a little bit in becoming more joyful and optimistic. That at least helps me. És ugye saját tapasztalatomból, amikor az ember nagyon ilyen katyátlan állapotban van, érzi magát, hogy lent van a mocsárban, akkor számomra nagyon sokat segít az, hogy az ember elképzeli, tehát hogy szeretőkedvesség gyakorlatát végzi, elképzeli az, ami számára ugye egy ideálkép, akár a Buddhát, akár Jézust, és ugye a fények révén ugye azt a kívánságot erősíti minden lénynek, hogy bárcsak elérnék a boldogságot, bárcsak mentesek lennének vagy rendelkeznénk a boldogsághoz vezető okokkal, és ez ki tud mozdítani ebből a mély állapotból. Igen. Igen. Melyikötök akar előbb kérdezni? Egy gyors kérdés, hogy ez a könyv, ez van a fordított állapotban van, vagy fordítás alatt van? A fordítottságban van egy Csöppellámelyiknek egy fordított fordítása. Az akkor készen van. Igen. Nem teljes, nem az egész van lefordítva. Egyébként meg angolul meg elérhető, Szentségre Dalai Lámának is van egy pont a villámcsapás van az elején a könyvnek. Az, hogy sötétben a villám. He was asking about the translation of Hungarian translation of the text.
But there was one hand here. There is Mondhatom akkor. Hogyan tudok a Bodhicitta tanításhoz kapcsolódni, ha még a tudatom ott tart, hogy a jobb kezemből teszem a bal kezembe a 100 forintot? So how I can connect to the teaching of the Bodhicitta if I am on the level, then I put 100 forint from one of my hand to the other. So how is it possible, if I am on the level that I can just do this, how I can connect to the teaching of Bodhicitta? I think the recommendation to go from one hand to the other is for somebody so basic, almost impossible. Right? I don't think people will be that stingy. But if they were like that, but that's just for the beginners, how to start. And slowly you will be able to open up and then have that same affection, goodwill for all sentient beings. So I think for Bodhicitta also, we all need to work to really get there. And first, again, this is from Patu Rinpoche, the Tibetan phrase, Chancho Sen Ketpa Miso Chep Patso. First, you have to actively, with effort, give rise to that thought. May all sentient beings be happy. May I take all sentient beings to enlightenment and so on. But after a while, you get used to it. And even without thinking, like often, first thing in the morning, I was taught to think about Bodhicitta. And after a while, you get used to it. You open your eyes and suddenly the thought comes. And then the more you practice, I think it becomes like your breath. Automatically, effortlessly it will come. Tehát természetesen ugye ez a példázat a Patu Rinpoche-nek arról szól, aki még azért nagyon a lenti állapotokban van, hogy akkor most az egyikből teszi a másikba. Én szerintem azért ennél mindenki valahol másabb, tehát magasabb szinten van. Viszont nagyon fontos az, hogy itt is azt mondja, hogy ha már ennyit csinál, már az is jó. Mert akkor már elkezd gyakorolni. Tehát, hogy aktív, nem passzív, hanem aktívvá kezd válni, és elkezd neki fontossá válni, hogy ő mondjuk adjon. Tehát, hogy egy ilyen lépésről lépésre egyre inkább ilyen nyitást javasol, és ugye Patu Rinpoche-nek van egy másik mondása, amiben azt mondja, hogy először a Bodhicitta fejlesztéséhez erőfeszítés kell. Először erőfeszítés, aztán egyre természetesebbé válik. Tehát például, ahogy a Karma tanítója is mondta, hogy amikor reggel az ember kinyitja a szemét, akkor az első gondolat a Bodhicitta legyen, tehát az a kívánság, hogy bárcsak minden lényt segítenék a megvilágosodás ösvényen, bárcsak minden lényt a boldogságban tudnék segíteni, és először ez erőfeszítés kell, de hogy aztán ez csak megszokottá válik, és egy ponton már nem kell hozzá semmi plusz, hanem ez magától megtörténik, természetessé válik. Yeah. My question is, I heard many stories about, and I read many sutras about Buddhist and about Hindu, about the base of enlightenment, about different Tibetan schools. So my question is, what is the best or what is the fastest or faster way to achieve enlightenment? Like in India or in Japan, there is Zen Buddhism, they are koans, and they most apply koans to reach spontaneous enlightenment by to awake the real nature of the mind. So what is the fastest way to so, Always the fastest. Yes. Yeah. Always the fastest. Yes, so you want the rocket tradition. A kérdés, hogy mi a leggyorsabb út, röviden ugye nagyon sok hindu, egyéb ugye a buddhizmusban is rengeteg rendszer, vagy a zen tanítások, kvant tanítások és a többi, amik ugye a hirtelen felébredés vagy hirtelen nösvényt tanítják, de most valójában melyiket nevezhetjük a leggyorsabb útnak a megvilágosodáshoz? So I go back to the Buddha himself and also Santidéva, who calls the Buddha the great omniscient physician, doctor. The Buddha's theory is we are all like patients, ill people. Our illnesses are different. Our bodies are a bit different. So
if you want a quick recovery and you are a TB patient, getting hepatitis treatment will not help you. No? So in the same way, I think what is the fastest really depends on the individual. Először is ugye visszamenni ugye Santidévához, aki azt mondja, hogy maga a Buddha az a mindentudó orvos, és mi vagyunk a betegek. És az, hogy kinek melyik típusú gyógymód jó, az nagyban függ ugye a betegségünktől, és nagyban függ ugye az egyén képességeitől is. Tehát például valakinek, hogyha gyorsabban akar haladni, akkor a diéta az nem lesz gyors. Tehát ott erőteljesebb módszerekre van szükség. So I think that is very important for us to remember that whatever is right for you is the fastest for you as well. But then, having said that, there are many Buddhist traditions who will claim we are the best tradition, the fastest road to enlightenment. That may not apply to everybody. In general, you have things like Tantric Buddhism, which uses some very radical therapies, very powerful techniques. But for some people, that will be very swift way. For others, it will backfire and only make them go worse. So it really, first you have to really think of the individual, then maybe the different kinds of techniques. At least there may be some differences in speed. Tehát először is nagyon azt kell figyelni, hogy az egyén az milyen képességekkel rendelkezik, de alapvetően azt lehet mondani, hogy ami az egyén számára jó, az neki a leggyorsabb. Tehát, hogy az egyén képességei döntik el majd azt, hogy melyik lesz számára a leggyorsabb, és persze nyilván a tantrákban azt találjuk, egyébként a legtöbb ösvény magát tartja a leggyorsabbnak, tehát nagyon ritka egy olyan ösvény szövege, ahol azt olvasnánk, hogy bocsika, én lassan vagyok, mindegyik magát tartja a legjobbnak, és ez a jellegzetessége az ilyen szövegeknek, de alapvetően a vajrajána az, amit ugye a gyors menetnek tartanak, viszont az nagyon speciális módszereket használ, tehát ahhoz viszont nagyon komoly készségeknek, képességekkel kell rendelkeznünk, hogy ne vigyen minket rossz irányba. Tehát valakinek az egy nagyon gyors haladást eredményez, de valakit meg teljesen eltol az ösvénytől. Tehát ezért fontos, hogy ismerjük a saját képességeinket, és amikor ezt ismerjük, akkor utána már lehet nézni a különféle technikák között a különbséget. You know, Tibetan lamas often say the Vajrayana path, which everybody says it's very, very fast, efficient and so on. They say it's like putting a snake into a bamboo. There are only two ways to get out, and I think 99% gets out downward and 1% goes up. So basically it's a very high risk tradition if you don't know it well. Ugye a Vajrayana azt mondta az egyik láma, hogy nagyon hasonlítható ahhoz a helyzethez, amikor egy kígyót bedugunk egy bambusznak a csövébe, és hogy a kígyóknak a 99%-a az lefelé fog vissza fog süllyedni, és csak 1%-a lesz, aki ki fog menni a tetején, és azt mondja, hogy körülbelül ez a százalékos arány, hogy kinél sikeres a Vajrayana. Tehát nagyon rizikós ösvény, kockázatos. Okay. Visszatérnék a szándék és a cselekedethez egy olyan kérdéssel, hogy ebből a hétköznapi állapotomból, ha a cselekedeteket nézzük, hogy felkeltettem már ezt a szándékot, hogy segíteni szeretném a többiét is, hogy elérjék a megvilágosodást, de hogy én honnan tudom, hogy milyen cselekedeteket kell. So back to the two kinds of bodhicitta and the bodhicitta of aspiration. If I practice, for example, the aspiration continuously, then how I know that which is the appropriate action? How I know that okay, my intention is altruistic, but how I know that this action is really based on this altruistic intention? I think, as the Buddha said, one is one's own judge. In the Dharmapada, there is this verse saying, one is one's own one is one's own protector, one is one's own enemy. In doing good and bad, one is one's own judge. So, firstly, one has to know whether you're giving something out of bodhicitta, out of generosity, or you're doing something out of kindness. So other people, I don't think can tell that, but you would be fully aware of your own intention. So that's the question, right? And then the second,
verse let me... Ez, hogy a Dhammapadában van egy olyan részlet, ami azt mondja, hogy mindenki saját maga védelmezője, mindenki a saját maga ellensége, és a jó és a rossz tettek kapcsán mindenki saját magát ítéli meg. Tehát ezt mondja, és ez azt jelenti, hogy nem fogunk tudni egy ilyen külső ilyen referenciapontot találni, ami alapján a cselekedeteinket valaki majd meg fogja mondani, hogy ez most bodhicitta alapján történt. Tehát ezt nekünk kell eljutni arra a szintre, hogy saját magunk érezzük, és tudjuk magunkról, hogy na ez a cselekedet, ez most tényleg a kedvességből jött ki, vagy ebben azért volt egyfajta önös szándék, vagy valami. Tehát hogy ez most tényleg a szeretetből, vagy az együttérzésből fakad, ezt nekünk kell magunkon megtapasztalnunk. Second important thing, one may know that one is doing something out of compassion, but one has to also have wisdom with compassion. So I'll give you a good example. If there is a beggar on the street, and I have come across many beggars, even in places like the UK, where the country is quite developed, but still a lot of beggars, and they will ask you for money. You have to know whether they are going to buy drugs with that money or alcohol with that money. So if they say they are hungry, then it's better to take the person to a restaurant, buy food and give it to them. And some say they will need a ticket to go home. You have to take them to the station and buy the ticket. And 2 times I took people to the station, and just before buying the ticket, they say, no, I don't need it, thank you, and they go away. So you have to always have wisdom with compassion. If you just think, oh, poor person begging for money, and you give the money, maybe they'll go and then buy more drugs and do more harm. So compassion always with wisdom, I think. És ez amikor az ember úgy kezdi érezni, hogy tapasztalni saját magán, hogy igen, ez most egy együttérzésből fakadó cselekedet volt, ez most vagy a szeretetből, stb., akkor még mindig nagyon fontos, hogy ott legyen mellette a bölcsesség. És ugye erre az egyik példa az, hogy együttérzésből, hogy az ember kívül lát még egy szenvedő embert, és hogy a Szigetországban, ugye Angliában, bár ugye az egy fejlett ország, de rengeteg koldus van, hogy a bölcsességgel ad az ember, akkor azt is figyelembe kell vennie, hogy vajon amit ő ad, az mit fog kezdeni a másik. Mert hogyha azt ő például drogra költi, akkor lényegében mi hozzájárultunk az ő még nagyobb leromlásához, tehát ugye az ártáshoz járultunk hozzá. És akkor 2 esetben is volt olyan, hogy ő ugye kért tőle valaki pénzt, és akkor mondta, hogy kérdezte, hogy mire kell, egyik azt mondta, hogy ételre, a másik pedig az, hogy valamilyen vonatjegyre, és mondta, hogy jó, akkor menjünk el egy étterembe, akkor veszek neked ételt. A másikat meg ugye elvitte egy vonatállomásra, és már ott álltak a pénztárnál, és amikor már ő jött volna, akkor mondta a koldus, hogy mégse kell, is elment. Tehát, hogy nagyon fontos a bölcsesség is, tehát nem elég önmagában csak az, hogy van benne egy segítő szándék, van benne egy együttérzés, hanem kell ez is, hogy az ember azért átgondolja, hogy az a cselekedet az valóban jó irányba visz, vagy sem. Az a kérdésem, hogyha egy hétköznapi életet élek, otthon élek, a szerelmemmel együtt, és közös jövőt tervezünk, hogy egy átlag szeretetesnek is, ahogy hallottuk, nehéz elérni úgymond a teljes bodhicittát, feléleszteni magában, hogy ez a folytonos együttérzés és szeretet áthassa őt, hogy nekem akkor igazából még nehezebb elérnem ezt az utat, de hogy lehetséges-e, hogy a teljes bodhicittát elérjem egy szimpla élettel is. Yeah, he's asking about that he's living a normal daily life, with living together with his partner, and then living a very normal life. And if we say that kind of average monk, for an average monk, it's even very difficult to attain the full bodhicitta, then how he could develop bodhicitta, how he can have some kind of possibility to attain a level of bodhicitta if he is living as a normal person, not like a monk. I actually would say that living an ordinary life is sometimes more advantageous, is better for spiritual transformation. I was a monk and I was teaching in monastery. And when you are an important teacher, especially in the Himalayan areas, you are respected very much. No? So you don't get to
really see real problems, real troubles. Whereas when you live an ordinary life, you will probably have a slight tension with your girlfriend or with your parents. Then you ready to think, oh, have I done something wrong? How do I change this situation? So ordinary life actually provides more opportunities to grow internally, to sort of change. Whereas sometimes being being a reclusive monk, you don't face those challenges. So today I often tell in Bhutan, if people are having heartbreak problems, there's no point going to an old monk who lived in a monastery or cave for advice. Come to me. I have real experiences. So I think you shouldn't think as an ordinary person living an ordinary life, you have less chance to have spiritual transformation. In fact, it is higher, I would say. Tehát a hétköznapi élet az véleményem szerint sokkal nagyobb teret ad a valódi szellemi átalakulásra, mint az, hogyha valaki egy ilyen izolált környezetben, mint ahogy mondja, hogy neki volt erről tavaly, hiszen ő szerzetesként is élt, valamint ugye kolostor vezetőként is élt. És a probléma ezzel az életmóddal, ugye a szerzetesi vagy a kolostor vezető tanítói életmóddal az, hogy az embert főleg a Himalájában egy rendkívüli tisztelet veszi körül, tehát egyfajta egy ilyen kiemelt státuszban van, ami azt jelenti, hogy nem szembesül az életnek a nyers valódi oldalával, míg egy olyan ember, aki hétköznapi életet él, minden nap ugye együttlakás és együttevés és a partner kapcsolat, stb. Sokkal inkább szembesül azokkal a kihívásokkal, amelyek egyébként lehetővé teszik a bodhicittának a kifejlődését. Tehát, hogy nem szabad azt éreznünk, hogy egy szerzetes ilyen szempontból akkor egy magasabb rendű dolog, és hiszen pont, hogy egy szerzetes is ugye egy ilyen módon egyszerűen nem is kapcsolódik ahhoz az élethez, ami ezeknek az átalakulási folyamatoknak a tüzét adja, vagy az alapját adja. Úgyhogy ezt ne érezzük így. I want to tell a story. I don't know if you know a temple in Tibet called Jokhang. Jokhang, yes. The holiest temple in Tibet. People go around it a lot. And there is a famous critic, a very, very holy man, but who was a very strong critic of Tibetan Buddhism, Drukpa Khyentse. Yes. So, tehát, hogy van ugye Tibetben az egyik legszentebb templom, ugye a Jokhang temploma, ugye Lhásában, és ugye ahol ugye az emberek valóban ugye az a szentség közepe, és ugye akörül van zarándoklatot, leborulásokat végeznek, és ugye a tibeti buddhizmusnak volt egy nagy kritikusa, akit Drukpa Khyentsének hívtak. It's a story I heard from my father, not from a book. Ezt én az jó atyámtól hallottam, tehát nem a Drukpa Khyentséről szóló könyvből. So Drukpa Khyentse was going around the Jokhang temple and the monk was meditating. And he asked, "Excuse me, sir, what are you doing?" The monk said, "I'm practicing patience." Drukpa Khyentse went round, came again, "Excuse me, sir, what are you doing?" "I'm practicing patience." And he did again, and he said, "I told you I'm practicing patience." Then Drukpa Khyentse came again and said, "Excuse me, sir, what are you doing?" "I'm practicing patience." And Drukpa Khyentse, when he took the fifth time or so, the monk got a stick and chased him. And Drukpa Khyentse said, "The practitioner of patience is coming to meet me." So this is a lesson. No, you don't practice patience by sitting with closed eyes. You practice patience by going to the world, facing challenges, problems. So I think sometimes we make this, we have this perception of being spiritual contemplatives in a very remote place, always being a monk and so forth. Real spiritual transformation happens, I think, in ordinary life. És akkor még az előzőben még volt, amit elfelejtettem lefolytani, hogyha például én azt mondom, hogyha valakinek szívinfarktusa van, akkor ne egy öreg szerzetes keressen meg a segítésem, jöjjön hozzá, mert én tudom, hogy mi az micsoda. De egy öreg szerzetes nem fogja tudni, hogy ez micsoda. Visszatérve a Drukpa Khyentse történetre, ő is ugye kerengett a Jokhang körül, és volt egy szerzetes, aki ott mély meditációban próbált időzni, és minden körnél megkérdezte, hogy te mit gyakorolsz, és akkor mondja, hogy én a türelmet gyakorlom. A következő körnél már kicsit idegesebben válaszol, hogy a türelmet gyakorlom, és az 5. körnél, amikor már nagyon dühös volt a 4. az 5. pedig fölkapott egy
egy botot, és elkezdett ugye rohanni Drupa Küli után, hogy megverje, és a Drupa Küli meg kiabált, hogy nézzétek, nézzétek, most akar megverni egy türelmet gyakorló szerzetes. És akkor ez egy példázat arra, vagy egy ilyen lecke arra, hogy úgy az nem valódi türelem, hogyha valaki egy behúnyszemben ül, hanem az a valódi türelem, amikor az ember benn van ugye a zajlásban, és ahol valódi interakciók vannak más emberekkel, családtagokkal, stb. Tehát ez az igazi területe a türelem gyakorlásának, nem az, hogy ülünk szemben egy templomban, behúnyt szemmel. And Santidéva and Pancho Rinpoche, in this tradition, if there's somebody causing problem for you, they say, thank you, this is a great opportunity, you are really my guru. This is the approach. Now imagine if you are a holy monk, there will not be many people who will cause problem for you. So that's why I think you have more advantage. És ezt a Santidéva is említi, hogy ha ugye valaki problémát okoz, akkor az egy lehetőség. Tehát megköszönhetjük neki, hogy te vagy az én mesterem, hiszen általa mi gyakorolhatjuk a türelmet, általa mi gyakorolhatunk. De hogyha valaki egy nagy szent szeretes, annak nincs problémája az életben, ő nem tud gyakorolni. It's a little bit different, but related to your statement that we are living in samsara, in matrix. So basically, do we have free will to fight against the suffering that we're experiencing, or we are only capable to react to the events that we are karmically getting in life? Does it work at all to make an effort to do things better in life if everything is already defined in advance? Thank you. So, Buddhist karma should never be understood as something like fate or predestination. I think karma is action. Even what I'm saying right now to you is karma. I'm creating karma here. My name is also karma, so karma is creating karma. Yeah. But that basically means that it's all a very dynamic process. We are going in a certain direction because of past forces, but we have the independence to also steer the direction. I have the free will to respond to you or say, no, thank you, madam, I don't want to talk to you. So I have full independence to steer my future with every moment, every second, through every single action. And that accumulated action becomes my karma. That's what Buddhists talk about. So yes, there's every hope to change the dynamic process. And the whole point of Santidéva is let us change the process in the right direction for compassion, for altruism, for benevolence. A kérdés az azzal volt kapcsolatos, hogy mennyire vagyunk kiszolgáltatva, úgymond a saját sorsunknak és annak a szenvedésnek, vagy mennyire vehetjük fel a harcot ezzel a szenvedéssel, van-e lehetőségünk rá, vagy esélyünk arra, hogy csökkentsük a szenvedést, vagy ez egy ilyen kötött következmény. És a válasz az, hogy a buddhista karma tanítása az egy nagyon dinamikus folyamatként írja le a karmát, tehát hogy minden pillanatban dönthetünk. Tehát minden pillanatban megvan a szabad akaratunk, hogy váltogassuk, hogy merre, milyen irányba megyünk, és ez azt jelenti, hogy minden pillanatban alakítjuk a jövőnket, tehát hogy itt is van egy ilyen lehetőség, hogy most mi beszélgetünk, ugye a karma azt mondta, hogy ő karmaként most, ez egy karma, hogy ő válaszol. De megtehetné karmaként, hogy azt a karmát generálja, hogy nem válaszol. Tehát ez egy döntés lehetősége, ami utána felhalmozza a jövőben ezeknek a dolgoknak a következményét, és pont maga a Santidévának ugye ez a bodhisattva viselkedése, vagy a bodhisattva útjáról szól, a műve erről szól, hogy nagyon is megvan a lehetőségünk arra, hogy ezt a folyamatot teljesen pozitív irányba vigyük át, hogyha kifejlesztjük az együttérzést, ugye a szerető kedvességet, akkor teljesen más jövő, teljesen más irányba tudjuk irányítani a karmának a működését. Tehát a buddhizmus nem fogadja el a eleve elrendelésnek a doktrináját, vagy ezt a nagyon következményes dolgot, tehát az, hogy minden következmény ezt egy szélsőséges nézetnek tartja. Tehát nagyon dinamikus és nagyon is azt mondja, hogy minden embernek megvan a lehetősége, joga és az ereje arra, hogy változtasson a jövőn. Bocsánat, Zoli, ehhez csak egy kiegészítést. Talán nem hozzuk az a problémát, hogy a karma szó, amit a magyar nyelvben
úgy hangzik, hogy ez a sors. És ezért a órákban is mindig kihangsúlyozzuk, hogy nem a karma, tibeti karma szó, az azt jelenti, hogy tett. Igen, és karma pala egyébként, mert ugye tett és gyümölcs, ugye az ami a működés, tehát nem is karma. And the problem is that in Hungary, mostly the karma, the term of karma is very much associated to fate, and that's a problem that we don't see usually. This is actually, the meaning is action. It's not consequence, but action. Karma pala means that the action and the fruits. This is not just a problem in Hungary, even in Bhutan. Even in Bhutan, a Buddhist country, people always think about karma as something they did in the past, which you cannot avoid. But the Buddhist concept is not really a fixed, fatalistic karma. It is the actions you do, it's the accumulated actions that determine your future. Tehát ugye ez nem csak Magyarországon probléma, hogy a karma egyébként szó szerint ugye cselekvés jelent, hogy mi nem a cselekvést értjük alatta, hanem a következményt értjük alatta. Tehát ez egy érdekes hozzáállás, de mondta a karma, hogy ezt az ázsiai országokban is félreértik. Tehát úgy gondolják, hogy a karma az azt jelenti, hogy azon mindenképpen át kell esni. De a buddhista elképzelés szerint egyáltalán nem. Ez nem így van, tehát nincs egy ilyen fatalisztikusan elrendelt történés, amiben mindenképpen bele kell futni, hanem lehet változtatni. És akkor az én kérdésem az lenne, hogy a karma magában, mint szó, hogy azt jelenti, hogy szándék, hogy a karmát így úgy értendő, mint az előző szándékai megcselekedett gyümölcsének a következménye, amit most élem meg. Very complicated. So it's asking about that actually the karma means was intention. So karma means intention, or the karma means that it's a kind of an intention based on the previous actions fruit. Simple way. The best declaration from the Buddha about karma is from the Anguttara Nikaya, and he says, "O monks, karma I declare is intention, and having intended, you act through your body, speech, and mind." So, in the Buddhist case, the main karma is the intention, and through that intention, then you speak or you act physically. So yes, you are right, the real actual action is really the intention. Az Anguttara Nikája azt mondja, hogy szerzetesek, a karma az semmi más, mint a szándék. Ugye a szándék, amely révén utána a három kapu, ugye a testbeszéd tudat az megnyilvánul. De a valódi karmának mint cselekvés működése az a tudatban van, és az a szándék. And that intention doesn't just come out of nowhere. The intention comes from the previous action or previous background. So why I think, for instance, that I would like to talk to people in Dharma Gate University, that intention comes from my knowledge that there is Dharma Gate, I've come here before, you are interested. So intention is caused by many other factors in the past. So it is therefore also a result of previous karma. So this is how the cycle goes on, no? Karma creating another karma, and it's a very dynamic process. Természetes, hogy a szándék, ami a tudatunkban van, az is lenyomatoknak a következménye. Tehát, hogyha mondjuk azt veszük, hogy most nekem miért volt szándékomban az, hogy a tankapuján én egy előadást tartsak, vagy egy tanításot, azért, mert egyrészt tudtam róla, kettő, mert hogy bennem ez felmerült, hogy ennek hasznossága van. Tehát azt lehet látni, hogy a szándék is természetesen korábbi cselekedetek következménye és arra való emlékezésből származik, és ez így egy ilyen ciklikus működése a karmának. Köszönöm. Thank you. So, if there are no questions, we are done. I would like to chant dedication prayers. I don't know if you do here regularly any prayers. Do you do any dedication prayers? I put this on the screen. If people want to chant in Tibetan, we can chant in Tibetan because it's there. Yeah, we can do this. Okay, or in English, if you like that. So. Úgyhogy ezzel akkor befejeződött a tanítás, és ugye, ahogy szoktuk,
A tanítások végén az érdemek felajánlása következne, úgyhogy ott most azt szerint fogjuk, ahogy látjátok. Tibetan or English? Tibetan. Okay. Namdi Namje Zibanye Tomne Nyebe Janai Mamje Kega Nache Balai Chubai Sibe Sole Jogun Warai Shu Jancho Senjo Rimbo Maige Banamaige Jurachi Kebai Nyambai Mebai Bone Gondo Evarai Shu. So thank you very much, and I hope in the future I can come and read Bodhicharya Avatara with you and enhance our Bodhicitta. Nagyon szépen köszönöm, és hogy remélem, hogy a jövőben majd sikerül egyszer úgy is eljönni, hogy már együtt tudjuk olvasni a Bodhicharya Avatarát, és hogy együtt tudjuk növelni a Bodhicittát. Thank you.